Nem beszéltük meg, hogy mit csinálunk itt, nem? Hogy itt mi következik. Itt kéne azért arról beszélni, hogy csapatot keresünk. Vagy itt beszéljünk arról, hogy miért lettünk mi Rimex. Mesélj arról, hogy miért a Rimex mellett döntöttünk. Kijött a matek. Az ingatlan eladás vagy vásárlás egy ember életének az egyik legnagyobb pénzügyi döntése. Pont ezért fontos, hogy az értékesítési folyamat legelejétől kérjük szakember segítségét. És ez a szakember most lehetsz te is. Sziasztok, én Schilling Tamás vagyok, a Remax Vision ingatlan iroda egyik tulajdonosa, és szeretném bemutatni a másik tulajdonos, Dobos Biancát. Bianca, kérlek, mutatkozz be! 15 évig dolgoztunk kommunikációs területen, és eljött az idő, hogy váltsunk, és egy vállalkozás mellett döntöttünk, ezért nyitottuk meg a Remax Vision irodát. Azért választottuk a Remaxot, mert egy 51 éve működő nemzetközi hálózat, prémium szolgáltatást nyújtanak, és ők adják el a legtöbb ingatlant a világon. Azaz mi? Rugalmas lesz a munkaidőd. És kiemelkedően fogsz keresni. Mentorprogrammal segítünk a szakma elsajátításában. És a 11. kerületben van egy szuper irodánk. De bárhol dolgozhatsz. Építheted a karrieredet. Egészen, akár a tulajdonosi szintig. És a legjobb, hogy velünk fogsz dolgozni.